Sziasztok srácok, ebben a mai videóban Petivel fogok egyvédezni, és ugye itt van velünk. Sziasztok! És bocsánat, hogy eddig nem volt videó, de feltörték a profilomat, és hát újat kell csinálnom, meg ilyesmi, meg egy hétig nem tudtam videózni, mert van ilyen korlát, hogy egy hétig nem tudsz videózni. Na igen, hát kezdhetjük is, best of 5. Ajaj, most megmondom, hogy ez nem lesz így jó. Nem. De, na, fú! Úgy hol voltál a héten? Táborban? Ja. Jaj, most nem szar vagyok, alig vagyok bemelegedve. Jó, ez nem igaz, hogy nem vagyok bemelegedve, mert hogy olyan meleg van, hogy mindjárt kávé leszek, hát de hogy... Ezt nem gondoltam volna. Srácok, és fog jönni még ma vagy holnap is, ugye ezt pénteken veszem fel, azaz, hányadika van? 25. Igen, azt hiszem 25 vagy 24, nem tudom, péntek az nem tudom milyen izé. És fog jönni, maximum vasárnap kiteszek egy videót, de holnap szombaton biztos meg, tehát az is, hogy még ma is kiteszek. Egy klip biztos, hogy fog jönni, csináltam egyet, mert még nincs megvágva, de fog jönni. Meg még egy meglepetés videó, és még vagy 2 vagy 1 videó. Gratulálok. De, nem kell azért ideje lenne most. Hát azt gondoltam, de, hogy úgy... Ja, most copyrightot fogok kapni! Ne! Na mindegy, hát nem fogok. Hát már gridiztem véletlen, meg nem véletlen direkt. Igen! Nem úgy értem! Nem rád grid, majd nem rád vett. Jaj. De, na jó, na elmehetsz, igen. Várjál! De. Na, haló! Bebagoltam, haló? De várjál már, kezdjük újból, mert bebagoltam. Nem indulni. Várjál. Na, most elindul már. Hát, hogy már megint bebagolva. Meg kell vakarnom a torrom. Na vége. Igen, ez felháborít. Nem úgy, na, kussolsz. Basszus, azt hittem, hogy... Na, várjál, fel kell hízelnem. És akkor én nyertem? Nem. Na, a leesés az nem számít. De, na jó, hát egyet se kapja, már tudod elmenni ilyen szomszédba. Basszus! Ó, ez is jó egy klipnek. Bakker, beszorultam, bácsi néni. Ez is jó lesz egy klipnek, hogyha nem lesz elég. Ezt is kivágom, hogyha kell. De, na jó, na hát. Peti, hozd össze magad. Nem! Come vissza. Bakker, ha leestem. Na mindegy, itt vagyok, még létezek, tehát hogy nem hogy azt hogy... Meghaltál a Föld Image-be. Várja most, ja igen, ez a második fightunk. Vagy mi? Nem, ez a harmadik, nem. Ez a harmadik fightunk, nem? Akkor lehet best of 10 lesz, nem tudom még. Mert ez lehet kicsit gyors lesz. Ez ilyen 5 perces videót nem akarok kirakni. Mint a Balika. 7 perces videót rak ki. De bakker, már megint leestem. Na mindegy, itt vagyok, még létezek. De rokedd ez a csávó. Igen. Nem te, hanem az a Balika, geci. Ja, meg azt hiszem. De menj már fel, hogy... Hallod, kirak egy 7 perces videót. Hallod? Jó, hogy a se jobb, mert az is meg magyar. Nem tapad a tapadni való. De basszus, nem tudok egyáltalán. Ezt hogy nem kaptad? Most csak annyit szeretnék kérdezni, hogy... Nem akarok minden promptól lenni, de hogy... Ja, hogy szóljál. Úgy Peti, láttad, amit küldtem Messengeren, hogy programok?
Nem. Miért nem látod? Ja, de láttam. Jó, nem kapok itt copyrightot. De jó, a fejbe lőjek, Jó, és nem best of kapod- 4. Igen, mindjárt best of 5, és akkor lehet 10-et nyomunk. Várjál, már nem csináltam jól, mindegy. Valamikor egyébként egy live-ot is láthattok majd tőlem. Lehet a másik csatornámot is, azt hiszem lent van a csatorn... Ja nem, nincs lent a csatornámon a link, majd leteszem. Tehát, hogy az a DJ-s csatornám. Kipakolod nekik mi? Igen, kipakolom nekik. Azt elfelejtettem, hogy de amúgy ne táncolj, meg olyan copyrightot fogok kapni, hogy... Az oké, hogy nem táncolni, akarok csak hát összetéveztem a gombokat, mert hát... Egy izé a Én mindig nem azon a billentyűzetem vagyok, de lehet, hogy nem az a baja, nem tudom, lehet valami más baja van neki, mert amúgy már próbáltam azt egy másikkal, és aztán azzal sem működött, nem tudom. Meg amúgy azzal sem nagyon működött, amíg van, még használtam az előtt. Nem nagyon működött. Még az Olyan előtt sem. csatlakozója. Meg lehet, meg azt Amúgy én is szarabból játszok, mert most Egerem sem normális, meg a billentyűzetem sem normális, mert mind a kettő elromlott kb. Pont ugyanabban az időpontban. De már megvan a best of 5, tehát hogy meg vagy az 5-tel. Tudom, menjünk 10-et. Lehet, hogy 15 lesz belőle, még ezt meglátjuk. Hát, most már azért határokat azokat tartsuk be. Nem, best of 6! Na jó, na tudod, persze, még mit nem best of 16. De nem, hanem, hogy már best of 6 van, mert neked van egy killed, nekem meg 5. Az már best of 6? Csak is skibidi már. De most mit építesz föl, te downloadoló kutya? Ezt. Jó van, finged össze magad, akkor most best of 6 van végül, de majd... Ja. De hogy ne ugrodj fel, hát ez szerintem is, tehát hogy... Érted? Ne. Nem! Ó, hittem kilősz. Ja, a best Még of meg 6 lehet. van. Most lesz a best of infinite. Nem lősz ki, esélytelen. Hú, basszus, ezt megkaptam volna. De azt nem azt leraktam, azért. Na jó, elmehetne. Szét vagy ki, bassz, ja. Jó, na hát régebben jobban építettem. Még amúgy is valami fejlődjek. De... Én gondoltam volna, persze lőjel, mi vagyok én. Te? Repülő béka fossal a levegőbe. Bassz? Hú, 10-ig megyünk, utána meg fog vérni az idegzetem. Jó, még 2 akkor. Best of 2 még. Amúgy nem 12-ig megyünk, eldöntöttem végleg. Hát na jó, persze, Aj, mi még nem csak akarsz, mint 4. 26-ig. Amúgy még. meghoztad az Hát, ötletet. Meghoztad az ötletet. Csak né, hát persze, hát. Hogy ne. Nem gondoltad volna, hogy egész éjszaka itt fogunk lenni, és egész végig ezt fogjuk csinálni? Nem, mert medencét kell csinálni, mert nem biztos. Meg amúgy is nem bírom itt a melegbe a szobámba. De lesz kibidizte zsebüli. Nem, amúgy ő is volt benne, de amúgy meg ne likkált ki a kutyám nevét, légy szíves. A kutyámat meg én likkáltam, amikor kutyám van. Mondjuk azt tudhatják, hogy van kutyám. Na, a ideget elékelted ki. Nem, mert most De. hogyha ma kilékelted a nevét, akkor már megmondhatom, hogy kutya. Most mi van? Úgy Lehet tudják, hogy... papagáj. Úgy tudják, hogy papagáj, merre lehet, lakok, bro. hogy- Jó, tudjátok mit? Hogyha látjátok ezt a videót, akkor kommenteljetek, hogy hol lakok szerintetek. Az utcát nem muszáj, de hogyha még azt is tudjátok, mondjuk ne, az utcát mondjuk nem, mert légy szíves, mert azért, hogyha másra olvassa, az úgy nem lesz jó, de Azt elkezdi város valami az- írni azt, hogy Oroszország. a várost ezt megmondhatjátok. Nem olyan nagy város, hogy Budapesthez képest kicsi, nagyon kicsi. Ilyen... nem tudom hányan élnek benne. Nem falu, azt megmondhatom. 200 000-en.
Persze. Jó. Budapesten mennyien élnek? Valami milliója? Millióan? Biztos. Valami... Pár. Oh! Várjál, 100 millió, 1 milliárd, azt hiszem. Nem. 1000? Tehát... Ja, igen, 1000. Apsi, gyere lefele. De 99! Jó, meg vagyunk a 10-zel. De bro, 12-ig megyünk. Hogy gyere le. Ez mi egy a map? Na mindegy. Válasz. Várjál. Majd nem az a map. Jó, mehetünk. Kicsit hülye vagyok, mert már izzadok. Várjál, nem megy el itt? Forr az agylevel, akkor mindig káposztalé. Azt hittem azt mondod, hogy forra a levem. Forr a káposztalé az agyadba. Azt hittem azt mondod, hogy forra a levem. Basz? Nem. Hát itt már ki. Nem, még várok egy órát. Nem te. Dobáltam! Viccek kívül! Jó! Jó, már mondjuk úgyis én fogok nyerni. Az a jó ember! Jó, utolsó. Ne lőjön már, hát persze, miért is lőjön? Utolsó. Gyere csak lefele. De, most csak Várjátok, nekem, hogy... meg kell beszélnem Petivel valamit, kicsit lenémít. Bocs. Na. Na itt vagyok, mehetünk. De, mit csinálsz? De Jaj. De. Egyébként, hogyha kérdeznétek, ezt a skint ingyen vettem. Aki kitalálja, hogy vettem ingyen, az kap 13.500 VB-t. Én is beszállok a játékba. Én ezek az első kommentelő. Nem, menj el. Jó. Még egy utolsó. Egy utolsóról volt szó, ez már eltelt. Na, gyere még egy utolsót. Akkor jó, ez a mindent feedbackot. eldöntő. Tudod mit, hogyha ezt megnyered, akkor te lehetsz a nyerő. Majd nem a V-Buck nyerő, hanem a game nyerő. Na, de akkor... Ez dönt el mindent. Jó. Persze. V-Buck, hát... Én a V-Buckért élek. Ja, mi? Te egy kisgyerek olyan kis Fortnite-ozik, only 24 óra. 24 mi? Igen, 0-24. Vagy a 24 az mi angolul? 24. 24-0. Hogy nem tudom kapni? Ezt megnyered, akkor megnyered a izét is. A 13.500 világot. Igen, akkor megnyered, Ez az! Én is így gondoltam. És már nem mondod. Hogyha most ezt Peti nyeri, akkor nem áll már a de... Basszus! No way, man! Visszahoztam maxra HP-t! De, na jó, na persze. 24. De jó, persze. Itt a fő kutyám, ami neked kell. De itt a fő kutyám, ami neked kell. Touch Milyen grass. fűr?
Itt a Ilyen fűkutya, ami neked kell, nézd meg, ha nyitva hagyom a boxot, gyere. Ott a fűkutya, ami neked kell. De, na jó, felszabadjuk az összes ammo, de jó, de akkor is csaltál. Jó, akkor gyere még egyet, akkor csalok, gyere, akkor csalok, gyere, Hát még az is egyet. jövök még egyet, azt tudom, hogy lehetni még egyet. Jó, akkor ennyi lett volna ez a videó, srácok. Szombaton vagy vasárnap készülök még 2-vel, vagy 3-mal, nem tudom ez pontosan. Itt volt ebben a videóval velünk a Peti, Kekecske, majd megjelölöm a Sziasztok! majd megjelölöm a leírásban a YouTube csatornáját, a gyönyörű nevét, amin egy feliratkozó van, az is én vagyok, és 0 videó, hát persze így szokott lenni, ja mindegy. Csak én lehetek sikeres, és igen! És ebben a videóban itt lesz velünk Peti, ja, ez az eleje lett volna, na mindegy. És akkor, hát jók lehetek, sok sikert a harcélem, sziasztok!